Nincs semmi olyan, hogy ez itt most egy Minecraft videó lenne, vagy? Mi van? Addig hoztál búcsit. Dani, ha cseszben van kaja? Ja. Ja, akkor eszek, mert mindjárt lemegy a kaja. Szereztem be még csirkéket, gyertek csirkék. Csinálok íjat, ha nem baj. Hányat? Egyet tudok. De vaja, Csiki? Tudok. Vagy 12 a csiki. tudok csinálni. Csiki. Mi ez? Csak magamnak egy bőrcsizmát. Gyere. Hú, itt vannak a csirkék bent. Egy Jól megölt a bőrcsizmát csirkéket. csinálhatok? Neked? Bőrből. De neked... Hol a páncélod? Nincs. Nekem sincs. Nem áll. Megöltek minket. Hát te elvesztetted, hogy én meghaltál. Igen, csinálni akartam egy íjat, bot. Beni, megöltetek egyszer? Miért? Csak kíváncsi vagyok, hogy mekkorát üt. Meghalok, mert... Jó, ölj meg! Csak egy ütés. Ölj meg. Hagyjuk. De üsd meg! Üsd meg! De akkor nem enyém hibább lesz. Nop! Sziklából pattant kardom van, ugye tudod? Ja, az a könnyű. Gec. Most veszem Itt fel vannak. őket. Ott van még. Zsigobigulel. Kész, felszedted őket. Nehogy kienged a csikiukat. Csíkjukat. Akkor Csík. csaj hóblok. Gyere, Én azt csiki. hallottam a csíkjukat. Gyertek. Hello! Be fognak lépni a szerverre, érzem. Nem menj Isten. Cső. Csörik. Majd lehet, Dani, majd lehet tudok hozni telefont. Valamikor. Mi az? Mi az? Csinálj egy bőrcsizmát neked, vagy nekem? Bőrcsizmát csinálsz nekem. Neked. Oké. Hogy csináltam? Vajon... Dobd ide. Adj meg. De akkor nálam lesz a így. Akkor nálam lesz a így. Akkor nálam lesz a így. De nálam van a brat. De volt hiszem. Mi? 2 millió. Megnézem, hogy kint vannak-e valaki. Add ide a... Mit? De hova raktad a kemencéket minden? Kiütöttem. Miért? Mert volt ilyen kedvem. De Dik, figyeld már be, izét! Nézd az ajtót. nálunk be van csukva. Most csak udobra. Ja. Hagyjasak meg! És beszállt. Nem, nálunk nyitva van. Most. De jó, Hol van a csiki? ide, vagy ragd le a ládát, ha